A Sea of Thieves-ben rengeteg tennivaló van, legyen az akár Safer Seas vagy High Seas, biztosan találsz magadnak tetsző küldetést akkor is, ha éppen a PvP nem tartozik a kedvenc elfoglaltságaid közé. Ebben a videóban a legkedveltebb Sea of Thieves kereskedelmi társaságot, a Goat Hoarders fogjuk közelebbről szemügyre venni. Mielőtt neki látunk első küldetésünknek, egy fontos dologra szükségünk lesz, ami nem más, mint az Emissary zászló. Ezen funkció segítségével további aranyra és XP-re tehetünk szert, ha sikerül elérni magasabb zászlószinteket. A bónusz, amit kapunk a különböző szintek elérésével a következő. Az Emissary zászlót viszont csak High Seas módban használhatod, és egy egyszeri 20 000 aranyas ár kifizetése után vásárolhatod meg bármelyik outposton, a Goat Hoarders NPC-nél, ha elérted legalább a 20-as szintet. Én személy szerint javaslom, hogy ha teljesen új vagy a játékban, akkor mindenképpen töltsd el egy kis időt a Safer Seas szervereken, ahol más játékosokkal nem fogsz találkozni, ugyanis a tiéd lesz az egyetlen játékos által irányított hajó. Ugyanilyenkor csak a kincsek normál árának 30%-át kapod meg sikeres eladás esetén, de el tudod sajátítani a játék alapjait ahhoz, hogy sikeres legyél a High Seas szervereken is. A Sea of Thieves-ben a legtöbb küldetés kereskedelmi társasági szinthez van kötve. Amint elértük az aktuális küldetés feloldásához szükséges szintet, megszerezhetjük az érte kapott promóciót az aktuális NPC-től. Ahogy láthatjátok, a játék mutatja is a következő promóciószintet, esetünkben itt 15-ös Goat Hoarders szint elérése a következő, mellyel 3 új küldetést, valamint az Emissary zászlót is fel tudom oldani. Új promóciót minden 5. kereskedelmi társasági szint elérése után kapunk, így érdemes gyakran visszalátogatni ide, és ellenőrizni ezt. Na de nézzük, milyen küldetések várnak ránk a játékban, és hogy tudjuk őket teljesíteni. Buried Treasure küldetések. Elsőként egy sima, kis szigetes kincses térképpel fogunk kezdeni, melyet a tutorial küldetés után meg is kapunk. Érdemes merülést választani ehhez, így azonnal a célsziget közelében bukkanunk fel. Vegyük is elő gyorsan térképünket, és próbáljuk megkeresni a kincspontos helyét, melyet a piros X-ek fognak jelölni. Itt jegyzem meg zárójelben, hogy nálam azért látod ezeket fehérnek, mert szintévesztő vagyok, és a játék kínál egy beállítást az X színének megváltoztatására, amivel sokkal könnyebben meg tudom ezt különböztetni a zöld környezettől. És meg is van az első kincses ládánk. Ahhoz, hogy új szigethez tudjunk merülni, el kell adnunk megszerzett kincseinket a legközelebbi outposton. Ez meg is van, így nézhetünk is új kihívások felé. Ezekből a hagyományos X jelöli a kincses térképekből 4 darab van, egy kis szigetes, amit már megcsináltunk, valamint 5-ös szinttől elérhető ennek nagy szigetes verziója is. 10-es szinttől megkapjuk ezek Devil's Roar változatát is. Ezen kincsek dupla értékkel bírnak, így ez a régió is opciónk lehet. Persze figyeljünk oda a vulkánokra, és egyéb itt található veszélyekre. Riddle küldetések. A rejtvényes küldetéseket 5-ös szinttől érhetjük el. Ezekből is van SM verzió, valamint 15-ös szinttől megkapunk egy kicsit nehezebb verzióját is, ami egy helyett 3 rejtvény megfejtését kéri tőlünk kincsünk megtalálásához. Ezen küldetések megfejtéséhez szükséges minimális angol tudás, vagy csak használd a Google fordítót, amikor felemeled a térképed. Az első rejtvényben mindig szerepel a célszigetünk neve, és a szigetre lépéskor láthatóvá válik a rejtvény következő része. Ezek mindig a sziget egy-egy nevezetességéhez irányítanak el, gyakran iránytű utasításokkal vagy a tereptárgy helyének leírásával. Ha megtaláltad ezt, a következő műveletek egyikét kell végrehajtanod, miközben mozdulatlan állsz a pontos hely mellett. Játsz egy tetszőleges hangszeren, emeld fel a kincses térképed, vagy a lámpásod. Amint a megfelelő műveletet végrehajtottad a megfelelő helyen, a tereptárgy és maga a kincses térkép is visszajelzést ad arról, hogy a rejtvény sikeresen meg lett fejtve, majd felfedi a következő sort a térképen. Nézzük meg, hogyan néz ki ez a gyakorlatban. Kiválasztjuk a riddle küldetést. Én most a 15-ös szinttel elérhetőt fogom választani, mivel itt több különböző részét tudom nektek megmutatni a küldetés típusnak. Ezek a küldetések mindig nagyobb szigetekhez tartoznak, történt ez az én esetemben is. Láthatjuk a kincses térképen, hogy Snake Island lesz célunk. Amint megérkeztünk és a szigetre léptünk, a rejtvény következő része láthatóvá válik. A minél gyorsabb teljesítéshez érdemes itt is a kulcsszavakra fókuszálni, tehát vörös festett virág, nyugati sziget, hang. Tehát ha megtaláltuk a helyet, játszanunk kell egy rövid kis dalamot bármely hangszeren. És ez meg is van.
Nézzük a következő részt. Lámpás, kőkígyó a sziget legmagasabb pontján. Ez lesz az. Egy rész maradt már csak hátra, a 3 legmagasabb pálmafa a keleti szigeten, 8 lépés keletre. Tehát minden bizonnyal ezekről a pálmafákról van szó, iránytünk felemelésével pedig pontosan ki tudunk mérni 8 lépést. És meg is találtuk a kincset, nem is volt annyira nehéz, igaz? Treasure Vault küldetések. A Treasure Vault, azaz a kincses kamra küldetések 15-ös szint elérésével válnak elérhetővé. Mint minden másból, ezekből is van Ashen, valamint egy 25-ös szint elérésével feloldható hosszabb verzió is, melyek értékesebb kincsel jutalmazhatnak meg. Feladatunk pedig a kapott iránytű követése lesz, majd ha megtaláltuk a szigetet, ki kell ásnunk egy kis térképdarabkát, amit aztán megnézhetünk, hogy rejti az X pontos helyét. A Pirates Treasure Vault küldetés 3 ilyen térképdarabka megtalálását igényli, a Captain's Treasure Vault pedig 6-ot. Ha szerencsénk van, az X pontos helyét megláthatjuk az első vagy a második térképrészlet megtalálásával is. Ilyenkor nem kell a többit összegyűjtenünk, csak megtalálni a helyes szigetet a térképen, és hajózhatunk is oda. A szigeten pedig minden esetben ásnunk kell, hogy megtaláljuk ezt a ládát, ami a totemet rejti a kincses kamrához. Vigyük is fel azt gyorsan a hajóra, majd magán a kulcson láthatjuk, hogy mely szigetre kell elhajóznunk ezután. Összesen 5 ilyen sziget lehet, melyek a következőek. Én a hold kulcsot kaptam, így hajózhatunk is Crescent Isle felé. Ha odaértünk, ragadjuk is meg a kulcsot, és az ár megtalálásához segítségünkre lesznek a sziget egy bizonyos részén felfestett, kulcsunk típusához hasonló jelölések. Használjuk is a kulcsot, ami kinyitja a kőajtót. Amint a második kőajtó is feltárult, kezdhetjük is a kincses kamra kifosztását. Érdemes a legértékesebb kincsekkel kezdeni először, amik a földön vannak, a kincset pedig csak tegyük éppen, hogy csak a kőajtón kívülre. Ha ezzel meg vagyunk, érdemes a puzzle-re fókuszálni. Ennek sikeres teljesítéséhez meg kell találnunk 3 darab medált. Lehetséges teljesíteni csak egy medál megtalálásával is, de mi most megkeressük mind a 3-at. Miközben ezeket keressük, érdemes minden magasan található kincset ledobni, így ha megfejtettük a puzzle-t, nem lesz más dolgunk, mint a kőajtón kívülre cipelni azokat. Ha megtaláltuk a medálokat, már csak a kőasztalon látható kép szerint kell elforgatnunk az oszlopon látható felfestéseket, majd a 4. oszlopon megtalálni azt, amelyik tartalmazza mind a 3 oszlopon látható szimbólumot. Ha meg vagyunk, a kőasztalon található gomb megnyomása után fel is fog tárulni a rejtett kamra ajtaja, amely egy Chest of Tribute-öt rejt. Ha viszont nem akarjuk megtalálni mind a 3 medált, akkor csak egyet illesszünk a kőasztalba, majd az első oszlopot forgassuk annak megfelelően, és az utolsó oszlopon keressük meg azt a szimbólumcsoportot, amely tartalmazza ezt, majd a középső 2 oszlopon próbáljuk meg megtalálni a hiányzó szimbólumokat. Ha ez nem volt megfelelő, ellenőrizzük azt, és ha helyes, akkor forgassuk el a 4. oszlopot a másik lehetőség felé, ami tartalmazza az első oszlopon található szimbólumot, majd ha helyesen állítottuk be a 2 középső oszlopot, mehet is az Enter. Ez a módszer egy kicsivel gyorsabb, ha ügyes vagy, viszont figyelj arra, hogy a kincses kamra kőajtaja lassan ugyan, de folyamatosan csukódik lefelé. Medley. Ezek a küldetések egy elegyét alkotják a már látottaknak. Kapunk egy Vault, egy Riddle, valamint egy normál Buried Treasure küldetést. Ezeket ugyanúgy tudjuk teljesíteni, mint ahogy azt már bemutattam, így erre külön nem szentelek időt. Raid Voyages. 15-ös szint elérésével lehetőségünk lesz Seafortokhoz merülni, ahol fantomokat kell más világra küldenünk. Összesen 7 hullámban érkeznek a fantomok, az utolsó végén pedig magát a kapitányt kell elpusztítanunk, aki magánál hordja a kincses kamra kulcsát. Amint megszereztük azt, sétáljunk is le az erőd legalsó szintjére, a kulcsot használva pedig hozzáférünk jól megérdemelt kincsünkhöz. 20-as szinten nyitja az új csontvásztáboroknak, ahol egy puzzle-t kell teljesítenünk, majd ha ez megvan, meg is szerezhetjük a kincsünket. Szintén ezen szint elérésével férünk hozzá a shrine-okhoz is, ahol nincsen más dolgunk, mint lemerülni oda, és megszerezni minden kincset, amit ezekben a szobrokban tudunk tárolni. Ha ezzel megvagyunk, akkor a felszínen megjelenő hátizsákos szirénnel interaktálva meg is szerezhetjük a kincsünket. A 25-ös szinten elérhető Siren Treasury esetén szintén le kell merülnünk, és a több hullámban érkező korallcsontvázak és egyéb lények hullámokban érkező hadát elpusztítani, hogy aztán az utolsó hullámban megjelenjen a kapitány. Ha minden ellenféltől megváltunk, feltárul a kincses kamra ajtaja, és kincsünket itt is a szirén szoborban tudjuk elraktározni. 30-as szintől harcolhatunk Ashen Lordokkal is,
Itt 3-szor kell úgymond padlóra küldeni a boszt, a harmadik hullámban végleg. A különböző hullámokban más-más támadásokkal próbálja megnehezíteni a dolgod az Ashen Lord, többek között csontvázak seregét zúdítva rád. Ezekkel nem kell különösebben foglalkoznod. Ha sikerül elpusztítani az Ashen Lordot, minden csontváz eltűnik. 35-ös színnyitja a Skeleton Fortoknak, amely a legrégebbi Wordament a játékban. Itt a több hullámban érkező csontvázak elpusztítása után megjelenik a boss, akinek a más világra küldésével megkapjuk a kincses kamra kulcsát. 40-es szinttel elérhetővé válik a Skeleton Fleet Wordament, ami egy tengeri csata, ahol 3 hullámban érkező csontvázhajókat kell elsüllyesztenünk, hogy a végén megkapjuk a fő lootot. 45-ös kereskedelmi társasági szinttel pedig feloldhatjuk az utolsó Wordamenthez való merülést is, amely Captain Flameheart szellemhajó flottája elleni szintén tengeri csata lesz. Itt minden hajót csak 3 ágygolyóval kell eltalálnunk, majd a megjelenő kapitányokat 10-zel, az utolsó hullámban megjelenő Burning Blade szellemhajót pedig 25 találat kell érje. Nektek melyik a kedvenc küldetésetek vagy Wordaventetek? Emlékeztek még, melyik volt az első küldetés, amit csináltatok? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha naprakész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, hogy videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok!